Isten hozott Máramarosszigeten. Hát nagyjából mindenki ismer, de hát gratulálok, mert hála Istennek megadatott az a megtiszteltetés, hogy Kossuth-díjat kaptál. Hála Isten! Hát azért, hogy mondjam neked, engem nagyon meglepett a dolog, mert az ember, amikor rockzenét csinál, meg bármit alkot, akkor én nem azért csinálja, hogy Kossuth-díjat kapjon. De meglepett a dolog, hogy ez a kormánytól kaptam. Beszélj egy kicsit magadról. Mi történt? Ezelőtt 25 éve találkoztunk, azóta olyan sok időt telt el, akkor pont a Vakaroma albumot jelent meg, és ott voltam az Óbudai Hajósgyár szigeten, és egy nagyon remek szuperkoncertet tartottál. Nagyon, szenzációs ez, voltál. hogy 25 éve volt, az ember arra gondol egyből, hogy hú, de öregszem, a fene egye meg. De hát örülni kell neki, hogy te ilyen emlékeid vannak. Ez azért azt jelenti, hogy valamit érdemes volt küzdeni, érdemes volt zenét írni, érdemes volt a színpadra menni, és szerintem most is érdemes ezt fölmenni a színpadra. Úgy van. Hát te segítettél nekem, hát mindig, mikor bármilyen gondom volt, hát a Sunyótól megkaptam a számodat, és hát én voltam az a fiatal srác, aki mindig, hát nem tudom, zavartalak, nem zavartalak, de megkérdeztem tőled, Feró, hol tudok gitárt venni? És azt mondtad nekem, Bálint, erigy el az Oroszlán barlangba, és mondd azt, hogy Nagyperosárba adják oda neki. Igen. Elmentem, ott voltak a bergendisek, és hát néztek rám, igen, természetesen mai napig is megvan az a hangszer, gyönyörűen szól, és valóban odaadták Nagyperosárba. Nagyon nagy árkedvezményt kaptam tőlük, és azóta is, mikor a kezembe veszem, mindig rád gondolok. Hát köszönöm szépen, de örülök, hogy tudtam segíteni, mert szerintem ott lehet Budapesten a legjobb gitárokat venni. Most sajnos bezárt. Legutóbb felkerestem, és már nem volt, be volt zárva. Hát a hangszerboltok azért tönkre mennek. Igen, hát ők már nyugdíjba mentek, és... Szerintem mondtak már minden reggel fölkelni korán, igen. és este későn hazaérni. Szerintem már a fiataloknak való, nem nekünk öregeknek. És mesélj az unokákra, úgy tudom, hogy van 4 gyönyörű szép 4 gyönyörű unokám van. 7, 5, 3 és 2 éves, tehát hogy el vagyok látva unokával bőven. Az életemnek elég nagy részét lefoglalják, mert hogyha átjönnek hozzánk, akkor nekem készen kell állni mindig. Most a legnagyobb a divat, amit ők bevezettek, hogy van egy ilyen nagy fűnyíró traktorom, és azt vezetik. De már Y-ban meg tudnak fordulni, meg óriási dolog. Igen. Köszönöm szépen, és sziasztok! Hajrá! Az elfajzok Magyarország. Mondja nektek. Lám utcán! Akkor köszönöm szépen, és Sziasztok! hajrá! Lám utcán!